Áldás békességet, szeretettel köszöntöm a kedves nézőket. Isten igéjét olvasom Lukács evangéliumából, az első rész 30. versétől a 40. versig. Az angyal ezt mondta neki: ne félj, Mária, mert kegyelmet találtál az Istennél. Íme fogansz méhedben, és fiút szülsz, akit nevez Jézusnak. Nagy lesz ő, és a magasságos fiának mondják majd. Az Úristen neki adja atyának, Dávidnak a trónját, ő pedig uralkodik a Jákob házán örökké, és uralkodásának nem lesz vége. Mária megkérdezte az angyalt: hogyan lehetséges ez, mikor én férfit nem ismerek? Az angyal így válaszolt neki: a Szentlélek száll reád, és a magasságos ereje árnyékoz be téged, ezért a születendőt is szentnek nevezik majd Isten fiának. Íme a te rokonod Erzsébet is fiút fogant öregségére, és már a 6. hónapjában van az, akit meddőnek mondanak, mert az Istennek semmi sem lehetetlen. Ekkor így szólt Mária: íme az Úr szolgáló leánya, történjék velem a te beszéded szerint. És ekkor eltávozott tőle az angyal. Azokban a napokban útra kelt Mária, és sietve elment a hegyvidékre, Júda egyik városába. Bement Zakariás házába, és köszöntötte Erzsébetet. Isten lépésről lépésre vezet bennünket az életünk során. Lelkének hatalmas ereje van, sokszor megragad és visz bennünket olyan helyekre és olyan élethelyzetekbe, melyeket nem terveztünk, sőt, soha nem is gondoltunk. Szándékát szívünkre helyezi, hogy megbirkózzunk vele, és amikor már legyőztük magunkat az ő erejével, kezébe vesz és formál. Ez történt Máriával is, amikor a magasságos Isten lelke kiáradt a szívébe. Személyesen érezte az isteni látogatást, mint ahogy mindnyájunkhoz eljött már, vagy majd eljön egyszer. Azt kérte tőle az angyal, hogy adja át magát az isteni akaratnak, vállalja a szolgálatot, és neki volt bátorsága választani úgy, ahogy mindannyiunknak érdemes. Teljességgel és szabadon azt mondta: igen. És aki egyszer azt mondja Istennek, hogy igen, az már többé nem ugyanaz, aki volt. Az advent, a Jézussal való találkozás és a mellette való elköteleződés áldott alkalma. Legyen imádságunká: Úr Jézus Krisztus, fokozd fel bennem ebben az adventi időben az utánad való vágyat, és nyugtalanítsd a szívemet, amíg csak hozzád nem juthatok. Ismerem ígéreteidet. Bízom abban, hogy találkozhatom veled már most a földi élet idején. Kérlek, erősítsd hitemet, és készíts fel az örök üdvösség elfogadására. Jövel, Uram Jézus! Amen.